Csabi, meg így álmod, meg így álmodsz már. Öntsed! Ne szarozzál! Kirőttem azt, hogy nem engedjük. Ó, szopjál le, Csabi! Azaz, gyerünk! Így No, nem. Mennyi? Helyed. Még. Azt muszáj. Van még egy doboz. Én mondtam, hogy jövök. Én mondom, állok durva, azt akarom leírtva, aki leszett róla. Mondtam, hogy jövök. Úgy voltam vele, hogy rettetik a hatba, hogy lehívjál róla. Gyerünk. Úgyhogy megnézzük. Szerinted? Minden videó, minden, ami kell. Ja, hogy az jó. Mi alatt? Hát az még a tiéd. Hogy szenved? Csabi, mit kezdkodás vagy? Igen, hogy szenved, hát hogy írta, hát nézd meg, hát... Nem, az csak így... Hirtelen... Bocsi van? Azért mondom. Fokeri! Igaz. Nem tudom, hogy gondoltad, de mindjárt 7 óra. Hát az meg hát fölkelték nekem fél 6-kor. Kell várni még el az. Ja, hamarabb túl lettél volna rajta. Ja. Most Úgy nem kezdődtem belőle. Én itt maradok, vagy húzzatok ki, vagy itt maradok. Mert én most úgy beugrottam. Így áll az ágy. Azt hittem, hogy a Barbie mellé kell menni. Hát, az már nem férünk. Nem. De már kevesebb. Mi a pöcsön van? Várjál. Várjál, ott a Tibet. Tudom, nem lépek rá. Tout, hello. Próbáltam úgy bedobni a basztót fejébe. Szia, Niki. Jó, bocs. Nem vagy jó. Beugrani, ki vagy azért. Mondtam, hogy megcsinálom. Szóltam, hogy tervezgeteket már 4 órája, 4. Hogy így? Ma 2-kor ezt. Hello. Ennyi kellett, Csabi. Ennyi. Ja, mert Ennyi. ha mondod, akkor 6:40. Na jó. Gyerünk, Csabi, menni fog. 6:40. Niki, Én tudom, mint a muszáj volna. Jó van akkor. Azt hittem nehezebben fog menni egyébként rávenni. De, Csabinak. Jó van. Hallott, Totya? Így, bedobtam ide a sört egyből. Tudja, hogy jól egyből nyomta a fejébe. Engedd már el, na. Hát én csak elsősorban engedj, hát kiszáradtam. Totya! Az a kutya hol alszik, bazd meg? Tiszta gázol alszagú. A kis kutya, tiszta gázol alszagú. Igen? Nagyon. Hogy kibassza az izén, 1400 liter gázolák. Ja, megitt a bazd meg lehet. Ez tényleg mi a faszom? De csak a feje olyan, bazd meg. Ilyet volt, de magát.